Okos és szép nem lehet mindenki egyszerre, váratlan szituációban pedig még kevésbé. A közel 100 éves IQ-teszt alkalmából a budapesti Corvinus Egyetem hallgatóit teszteltük. Mózes egy-egy fajta állatból hány darabot vett fel a bárkába? Egy-egy fajta állatból? 2. 2. Mert mint hogy egy hímet meg egy nőstényt. Jaj, nem Mózes, igen. Noé volt. Milyen színű nyakkendőbe írta Lenin a tőkét? A tőkét? Lenin? Mit tudom én? Nem tudom. Nem volt rajta nyakkendő. Nem ő írta. Ha Ausztria és Magyarország határán lezuhan egy repülőgép, hol temetik el a túlélőket? A temetőben. Hát a túlélőket nem temetik el. A régi papírszázason merre volt fésülve Ady Endre haja? Passz. Kinek a haja? Hát nem ő van rajta. Amerikában feleségül veheti az ember a felesége lányát? Nem veheti. Gondolom igen. Nem. A felesége lányát? Nem tartom helyesnek, de nem tartom kizártnak sem. Oktatás és intelligencia, mondhatnánk összefüggő fogalmak. Sokszor halljuk a kérdést, a gyermekek mennyire érettek ahhoz, hogy a nagybetűs élet aprónak tűnő dolgait elsajátítsák. Erről dr. Kovács Kristófot kérdeztük. A legelső IQ-tesztek azok csak gyerekek számára készültek. Kimondottan az volt a céljuk, hogy felmérjék objektíven a gyerekek értelmi szintjét. Mert azért volt szükség, hogy bevezették a tankötelezettséget a 19. század végén gyakorlatilag mindenhol, és akkor felmerült központilag a francia oktatási minisztériumban igény arra, hogy legyen egy objektív pszichológiai mérőeszköz. A felnőtt IQ mérés az első világháborúval kezdődött, amikor kiderült, hogy mindenkiből lehet tisztet képezni, csak nem mindenkiből érdemes. Sokan kitöltöttek már IQ-tesztet egyénileg vagy csoportban, szóban vagy írásban, és hangoztatják a kapott eredményeket. De vajon tudják-e, hogy pontosan mit jelentenek a kapott számok? A csoportos tesztek azok tipikusan nem verbális tesztek, ott ilyen logikai feladatokon kell mindenféle következtetéseket levonni. Maga az IQ eredmény az pedig csak arról szól, hogy valaki hogyan teljesít ezeken a feladatokon a saját korcsoportjának az átlagához képest. Ugye mindenkit a saját átlagához hasonlítanak, vagyis aki pont annyi kérdésre válaszol helyesen, mint az emberek átlaga, annak lesz 100-es az IQ-ja, és akkor meg lehet mondani, hogy aki jobban válaszol, mint az emberek 98%-a, annak lesz mondjuk 130, és ez minden pontszámra meg lehet mondani, hogy hány százaléknál válaszolt jobban az illető. Az IQ azonban nem minden. Egy állás megpályázásakor mindig szükséges az önéletrajzunkat mellékelni, manapság viszont egyre több munkáltató kéri a kézzel írott változatot, hogy az grafológus elemezhesse. Így nem csak a személyes adatok, hanem személyes kompetenciák is kiderülhetnek a pályázóról. Arra nem képes a grafológia, hogy azt mondja, hogy 128 valakinek az IQ-ja, hanem ennél szinte többre képes. Arra képes, hogy megállapítsa, hogy az illetőnek a gondolkodása gyors-e vagy lassú, hogy rugalmas-e vagy merev, rigorózus-e, lineáris módon építi-e fel a következtetéseit, vagy pedig divergens úton. Van-e benne kreativitás, van-e alkotó fantáziája, törekszik-e az újszerűségre, és így tovább. Ha valakinek olyan a foglalkozása, hogy emberekkel dolgozik, akkor nem lehet a hangulatainak a rabja. Mert ha rossz ballábbal kelek fel, vagy rossz a hangulatom, nem éreztethetem a többiekkel. Tehát ilyen szempontból is, hogyha egy ilyen munkára keresnek embert, akkor ki tudjuk szűrni, hogy ki az, aki a hangulatainak oly mértékben rabja, hogy erre a munkára alkalmatlan lesz. Az intelligencia nem csak az iskolapadban ülve fejleszthető, hanem szórakozás közben játszva is tanulhatunk. A Csodák palotája évek óta közkedvelt helye kicsiknek és nagyoknak egyaránt, s bár nagy hangsúlyt fektetnek a fizika törvényeinek játékos bemutatására, a különböző játékoknak egyéb készségfejlesztő hatásai is vannak. Az intelligencia tesztelésre vannak olyan eszközeink, amelyeket pályaalkalmassági vizsgálatokon használnak. Abból, hogy egyes gépeknél, egyes feladatoknál milyen stratégiát választanak a próbálkozók, abból például lehet következtetni magára az intelligenciára is. A gondolkodás, mint olyan, az is nyilván fejlődik, mert azért ezek az eszközök, illetve a hozzájuk szánt magyarázatok próbálnak valami háttérinformációval szolgálni, okokozati összefüggésésekre rávilágítani a természettudományokon belül. Bizonyos játékaink arra is alkalmasak, hogy csoportosan érkeznek, vagy akár csak egy család, akkor a kooperációt fejleszti. Tehát bizonyos feladatokat vagy játékokat úgy lehet a legjobban megoldani vagy kihasználni,
hogy több ember összehangolja a tevékenységét, és valamilyen módon egy ilyen optimális cél felé próbálják terelgetni egymást. 100 évvel ezelőtt az átlag IQ, amit akkor is 100-assal jelöltek, jóval alacsonyabb volt, mint napjainkban. Lehet-e előrejelzést készíteni arról, hogy az utánunk következő generációknak meddig növekedhet még az IQ-ja? Aligha. Mai anyagunkból megtudhattuk, hogy az IQ-teszt tulajdonképpen az iskolaérettség megállapítására jött létre. Akinek életvezetési tanácsra van szüksége, bátran forduljon grafológushoz, de számszerű adatot ne várjon. A gyermeki intelligencia fejlesztésére pedig remek helyszín a Csodák palotája. Takács Emőke, KJF Híradó, Budapest.